szeretetteim, fénysugaraim, szívemben egy gondolat száll felétek, lelkemben egy rezgés érzete rezeg. Merre vagytok, drága szent gyermekeim? Szétszórva vagytok földeteken, világotokba, hogy hülyen szolgáljátok feladatotokat, hazátokat. Kereslek benneteket, gyermekeim, hogy szíveteket megvilágítsam fénnyel, bearanyozzam rezgésemmel, s átnyújtsam a fény virágait. Elbújtatok, kedvesek, elbújtatok emberi álcátok mögé, drága szent gyermekek. Féltek felvállalni magatokat, féltek felvállalni tudatosságotokat, és én kereslek benneteket. Merre vagy, drága gyermekem, merre vagy, drága szent lelkem? Oly sok változás történt már földeteken, s te mégis becsukod szemed. Nem akarod észrevenni, hogy változik körülötted minden. Elmerülsz alvó álmodban, s azt kívánod, sose ébredj fel. Nem hallod angyali hívó szavunkat, nem hallod kérlelésünket. Úgy régen leszülettetek már a létezésekbe, elszakadva otthonotoktól, elszakadva tőlem. Oly sokáig nélkülöztem szivárványos öleléseteket, szívemre borulásotokat, égi fényességeteket. Felvettétek emberi ruhátokat, beköltöztetek fizikai testetekbe, földi ruhát húztatok szivárványos fénytesteitekre. Szívetekben elfojtottátok érzéseiteket, s megkezdtétek áldozatos munkátokat földeteken. Hosszú évezredek teltek el, míg utat nyitottatok szívetek létezéseinek, míg lassacskán utat engedtetek rezgéseiteknek, míg lassacskán megmutattátok fényeiteket. Engedtétek, hogy az ég felé szökkenjen fényetek. Engedtétek, hogy hajszálvékony szálakkal hozzánk rezegjetek. Oly soká nyíltatok meg felénk, drága gyermekek, mert elfelejtettetek mindent, mikor leszülettetek. Elfelejtettétek, hogy mindig is otthon vagytok velem. Félve kapaszkodtatok fel az égiekhez. Áhítattal imádkoztatok felénk, hogy bocsássuk meg bűneiteket. Drága gyermek, szívemnek fénye, lelkemnek rezdülése. Nincs olyan bűn, melyet ne bocsájtanék meg neked. Nincs olyan történés, melynek során ne ölelnélek keblemre benneteket. Oly hosszú utat tettetek meg, oly kemény megpróbáltatásoknak feleltettetek meg, mely szíveteket olykor gyászba s bánatba sodorta, s magatokba fordulva egyedül éltétek át fájdalmaitokat. Oly régen történt mindez, kedves, oly régen történt. Lassan feledésbe merülnek áttért szenvedésetek, áttért fájdalmaitok, elnyomásotok. Most egy új napot hoztunk el nektek,
egy új fényességet adunk át nektek, s várjuk, hogy észrevedd. Másképp rezeg már a nap, másképp rezeg már a fényesség fénye. Várjuk, hogy kinyissátok szemeiteket, s felébredjetek. Várjuk, hogy felébredjetek, s hazataláljatok, gyermekek. Oly régen engedtük el már kezeiteket, s úgy vágyunk már arra, hogy visszatérjetek. Sokan féltek még, s nem meritek felvállalni angyali létezéseteket. Hallgass szívede, drága gyermek! Hallgass lelkede, drága gyermek, mikor megszólal, mikor megszólaltatik rezgése. Szívedet bánat helyett az örömfénye festi meg. Lelked szorongását égi fények tündöklése festi meg. Nyújtjuk felétek kezeinket. Gyertek haza, drága földi gyermekek! Engedjétek szabadjára isteni lényeteket, s kapcsolódjatok hozzánk rezgéseitekkel. Otthon melegével, fényével, szeretetével ölelünk át benneteket. Fényességeteknek helye van szívembe. Fényességeteknek helye van lelkembe. Nagy boldogasszony szívére ölel benneteket. Gyertek haza, drága gyermekek! Szeretet egyetlenem! Égi otthonotok vár, felvállalva angyali küldetésed. Egyek lesztek fénytestvéreitekkel. Szabad bejárásotok lesz az angyali létezésekbe, hogy együtt, egymás segítve hozzátok el világotokba a fényességet. Végtelen szeretetemmel kiárasztom felétek fényem. Végtelen létezésben átölellek benneteket. Szívem áldásával kísérem lépteiteket. Mag gyermekei, ébredjetek, ébredjetek, ébredjetek.